Mindennapi szokásaink erőteljesen befolyásolják egészségügyi állapotunkat, ez alól pedig az agyunk sem kivétel. Vannak jó, illetve rossz szokások, amelyek jelentősen hozzájárulhatnak agyunk fejlesztéséhez, vagy épp ellenkezőleg, annak károsodásához. Agyunk egészsége azért is kiemelten nélkülözhetetlen, mert az egyik legfontosabb testi értékünk. Minden döntésünk átfut rajta, ő az úgynevezett irányítóbázis, ami segít nekünk eligazodni egyre bonyolultabbá váló világunkban. Jó hír, hogy egy kis odafigyeléssel, gyorsan és hatékonyan eszközölhetünk olyan új változtatásokat az életünkben, amelyek segítenek megőrizni agyunk egészségét, illetve lelassíthatják a potenciális károsodások mértékét is. Videónkban most 5 szokást mutatunk be, amelyek bizonyítottan károsítják az agyunkat, így ezeknek a szokásoknak a mellőzése szinte azonnal javíthatják annak egészségét. Rendszertelen alvás. A rendszertelen, illetve kevés alvás az egyik legrosszabb szokás, ami garantáltan károsíthatja agyad egészségét. Alvásra mindannyiunknak szüksége van, hiszen ez az az idő, ami lehetőséget biztosít a feltöltődésre és a regenerációra. Már több rendelkezésre álló kutatás is igazolta, hogy a rendszertelen alvás olyan problémákhoz vezethet, mint a memóriavesztés, hangulati ingadozások, vagy szorongás és depresszió. Sőt, egyre több kutató gondolja úgy, hogy a kevés alvás jelentősen megnövelheti a demencia kialakulásának kockázatát is. Ha te is szeretnéd megőrizni agyad egészségét, akkor az egyik legjobb döntés, ha kialakítasz egy olyan alvási ciklust, amit könnyen tudsz követni. Mindenképpen próbálj meg naponta körülbelül 8 órát aludni egy húzamban, illetve igyekezz felkelni és lefeküdni mindig ugyanazokban az időpontokban. Nem utolsó sorban alvásaid minőségét nagyban javíthatja, ha próbálsz teljes sötétségben és egy kicsit hűvösebb környezetben elaludni. Illetve jó döntés lehet az is, ha lefekvés előtt 30 perccel már nem használsz semmilyen elektronikai eszközt. Mozgásszegény életmód. Az egész napon át tartó ülés és a mozgásszegény életmód szintén bizonyítottan hozzájárulhat agyad károsodásához, sőt, tested egészségügyi állapotának romlásához is. A mozgásszegény életmód többek között olyan egészségügyi problémákhoz vezethet, mint a 2-es típusú cukorbetegség, vagy a magas vérnyomás, illetve koleszterin szint. Egy 2020-ban készült kutatás például azt találta, hogy egy átlagos felnőtt napi 6,5 órát ül, ami jelentősen megterheli az agyat. Ezt igazolta az a 2018-as tanulmány is, ahol MRI felvételeken vizsgálták a fizikailag aktív és kevésbé aktív felnőttek agyi működéseit. A 45 és 75 év közötti résztvevők körében jelentős különbség mutatkozott az agy memóriáért felelős területein. A mozgásszegény életmódot folytatók körében az agy mediális-temporális lebenye vékonyabb volt, szemben aktív társaiknál. Ez a jelenség pedig már önmagában is növelheti a kognitív hanyatlás és demencia kialakulásának kockázatát. Nyilvánvalóan senki se várja el tőled, hogy ezek után kezdj el heti 5-6 edzést beiktatni az életedbe, viszont apró változtatásokat szinte azonnal végrehajthatsz. Például törekedhetsz arra, hogy munkahelyeden többet állsz fel a számítógépettől, és teszel pár kört az irodában. Sőt, léteznek olyan gyakorlatok is, amelyek szinte bárhol elvégezhetők, akár 10 perc alatt. Nem utolsó sorban törekedj arra, hogy minél többet mozogj. Ha lehetőséged van, járj biciklivel a munkahelyedre, illetve munka előtt vagy után, próbálj meg a szabadban 30 percet sétálni. Túl sok cukros étel fogyasztása. Az vagy, amit megeszel. Ez a mondás talán nem is tudná jobban összegezni azt a tényt, hogy hogyan is károsíthatja a rossz étkezési szokás agyunk egészségét. Testedre érdemes úgy gondolnod, mint egy autóra. Amennyiben nem megfelelő minőségű üzemanyagot töltesz bele, úgy a motor jelentősen károsodhat, illetve csökkenhet a teljesítménye. Agyunk pontosan ugyanígy működik, ami a lehető legtöbb energiát használja fel a testünkben. Kutatások már több alkalommal felhívták a figyelmet a túl sok cukorbevitelnek a káros hatásaira. Először is a rendszeres cukorfogyasztás növeli az éhségérzetet, ami még több kalóriabevitelhez vezethet, később pedig krónikus betegségekhez is, ha rosszul választjuk meg étkezéseinket. Másodszor a cukor hasonló hatásokat eredményezhet az agyunkban, mint a különböző tudatmódosítószerek.
Rendkívül addiktív és akár az agyunk fő energiaforrásává is válhat, ami olyan negatív mellékhatásokat eredményezhet, mint a kognitív hanyatlás és a memória problémák. Tehát mi a megoldás? A válasz nagyon egyszerű. Kezd el kiiktatni a cukrot az életedből, és próbálj meg mindig megbízható forrásból vásárolni egészséges gyümölcsöket és zöldségeket. Hidd el, meg fogsz lepődni, hogy milyen hamar képes vagy cukor nélkül élni, és mennyivel jobban fogod magad érezni már néhány hét elteltével. Állandó stressz. A stressz kis mennyiségben hasznos lehet, azonban a hosszú ideig fennálló krónikus stressz már komoly károsodásokat okozhat az agyunkban. Rendelkezésre álló kutatások már megerősítették, hogy a krónikus stressz elpusztíthatja az agysejteket, valamint összezsugoríthatja a memóriáért és tanulásért felelős prefrontális kérget. Pontosan ezért is fontos, hogy megtanuld a stresszt hatékonyan kezelni. Sokan úgy gondolják, hogy az egyik legjobb megoldás az lehet, ha elkerüljük a különböző stresszforrásokat. Azonban ezek kizárólag átmeneti megoldásokat eredményezhetnek. Sokkal hatékonyabb lehetsz, ha igyekszel magát, a stresszes állapotaidat megérteni és megfelelően kezelni. Szerencsére több, már bizonyított eszköz is rendelkezésre áll, ami segítségünkre lehet a stresszel folytatott küzdelemben. Például a meditáció, jóga vagy a kognitív viselkedés terápia. Röviden, ha szeretnéd megőrizni agyad egészségét, akkor mindenképpen érdemes megtanulnod együtt élni a stresszel. Amennyiben úgy érzed, hogy ez egyedül túl nagy feladat számodra, úgy bátran kér segítséget szakembertől. Szociális élet hiánya. Egy 2021-es tanulmány szerint a szociálisan kevésbé aktív emberek többet veszítenek az agyuk szürke állományából, ami az információt feldolgozó külső réteg. A magány és az agykárosodás közötti kapcsolatot már több kutatás is megerősítette, és az is bizonyításra került, hogy a szociális élet hiánya növelheti a demencia és az Alzheimer-kór kialakulásának kockázatát. Mi emberek alapvetően társas érintkezésekre és kapcsolatokra vagyunk kódolva. Ezért is nagyon fontos, hogy inkább legyen néhány igaz barátod, mint több ezer ismerősöd a Facebookon. Azok az emberek, akik néhány mélyebb kapcsolattal rendelkeznek, bizonyítottan boldogabbak és hatékonyabbak szemben azokkal, akik csak a felszínes kapcsolatokat részesítik előnyben. Természetesen időnként mindannyiunknak szüksége van egy kis én időre, azonban a társas szocializáció hiánya legalább annyira káros lehet agyunk egészségének szempontjából, mint az alvás hiány. Az élet nagyon rövid, így a saját egészséged és boldogságod érdekében mindenképpen érdemes arra törekedned, hogy minél több időt tölts szeretteiddel, akik még egészséged megőrzésében is segítségedre lesznek. Videónk végéhez érkeztünk, és ha tetszett, amit láttál, hallottál, akkor kérlek iratkozz fel csatornánkra, lájkolj minket, és ne felejtsd el megosztani barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!